Both human rights advocates and investigative journalists, for that matter, are using new forms of technology, including drones, to document human rights abuses, deforestation, factory farming, in a way that raises the general public's awareness of these issues. This is important for Hungarian context because we've seen freedom of speech violations by government, and drones can bring a different perspective. Drones can reach sensitive information that other cameras cannot. Olyan arányokat és olyan perspektívákat tud az ember láttatni és megmutatni, amit máshogy nem. Egy felcsútat így megmutatni, nyilván látványosabb egy stadion mérete, egy faluhoz képest, ez nyilván. Menekültvásárnál a déli határszakaszon történt repülések, meg fantasztikus anyagok jöttek ki, ahol tényleg látni lehetett az embermennyiséget. Például, amit ti csináltatok a Felcsúton, bemutatni azokat a kitéredését igazából a vagyonnak, vagy annak azoknak a birtokoknak, amik ott vannak, és amikről egyébként írtatok már többször, de nyilvánvalóan nem átélhető feltétlenül, hogyha az ember csak papír alapon találkozik vele. Tehát, hogy hogyan lehet egyrészt a kutatómunkát, de másrészt ezt a vizualizációt összekapcsolni, és ebből létrehozni egy új narratívát, engem ez érdekel leginkább. Az egyik nagy kihívás ennek a műfajnak az, hogy hogyan tudjuk azt megmutatni úgy, hogy aki először találkozik egy ilyen történettel, és nem ássa bele magát a finom részletekbe, az is megértse, hogy miről beszélünk. És ugye az egyik irány az a számítógépes infografika, illetve animáció, amivel ezeket a történeteket érthetőbbé lehet tenni. A másik irány pedig a videós feldolgozás, és a videós feldolgozásban különösen jó irány a drón, ami mondjuk meg tud mutatni egy gazdasági épületnek álcázott vidéki palotát, vagy meg tud mutatni egy néhány év alatt összehordott birtokot úgy, hogy első ránézésre nyilvánvaló, hogy azok mögött, a nagy számok mögött, amik a cikkben szerepelnek, milyen vagyon, milyen gazdagság halmozódott fel. In Miskolc's case, drone gave us a different perspective on the whole stadium story, which involves number streets and Roma minority people living there. Számozott utcákat többek között azzal az alibivel bontják le, hogy a helyi stadion parkolójának szüksége van területre. Mi ott találtunk a parkolónak területet, és ezt azzal jeleztük, hogy egy meglehetősen nagy P betűt kivágtunk a gyebből, de hát ez csak felülről mutatott jól. Először is rámutatunk egy konkrét hazugságra, arra, hogy itt nincs elég hely a parkolónak. A telep nagyságának kb. 3-4-szerese az, ami ott Körös körül létezik, mint potenciális parkoló. New drone footage in Hong Kong, drone footage in Ferguson, drone footage in Budapest have shown large numbers of people turning out to stake their rights and their claims in the face of oppression, in the face of sort of marginalization and larger economic systems.
In many cases, leaders and authorities who have been targeted by social movements will claim that nobody really showed up, hardly anybody came. People who are there often know that's not true, but it's difficult to actually prove this empirically. The media says one thing, the government says another, protesters say a third thing, and the general public is left fairly confused. For example, Internet-X protest in Hungary in October 2014 showed us that there were huge discrepancies between different estimations of a crowd. Reuters, one of the biggest news agencies in the world, told us that there were 100,000 people in the crowd. Hungarian media reported it was only 15 to 20,000. While Good Drone Lab did the estimation based on our method, and we came up with the 44,000 people. We came up with a very simple and ready-to-use method which can be applied by any civil society group across the world. And method itself is very simple. We make an aerial shot of a still crowd. We lay a grid on a picture, and then we estimate different density levels within each grid square. And basically, after determining different density levels, we come up with the total amount of people within a crowd. And we've been using a Jacobs crowd formula for this. Flying over these events with drones can actually demonstrate the true scope of the protest and the true size of the event itself. Social movement theorists have been saying this kind of thing for years. The theorist Charles Tilly called it WUNC, worthiness, unity, numbers, and commitment. Movements need to demonstrate these things before the general public or the media or the government will take them seriously. Megmutatta azt, hogy tényleg nagyon sokan voltak itt. Ugye a kormányzati média akkor is megpróbálta részben először a tüntetés magát elhallgatni, aztán pedig a létszámát. And increasingly, movements are using this kind of technology to hold the powerful to account, to increase transparency, and to demonstrate the rights of people on the ground. A 60 pusztai birtokról forgattunk amúgy Alcsútdobozon, és visszafele gondoltuk, hogy ha már nálunk van a drón, akkor az archívumba készítünk, amit később is tudunk használni, Felcsútról drónfelvételeket. És ez történt, meg a stadionnál parkoltunk le, ott szálltunk fel, és ott is készültek ezek a felvételek. Valaki azt gondolja, hogy ránk hívta a rendőröket, ezután érkezett meg egy rendőrautó, és igazoltatás történt, hogy megkérdezték, hogy mit csináltunk. Érdeklődésből, szolidaritásból, mert hogy azért, hogy egyáltalán legyen erről kép. Ha már ott jönünk, akkor nézzük meg 60 pusztán, hogy mi van. 60 pusztára akkor még senki nem csinált légi felvételt, és akkor nekiálltunk elkészíteni ezeket a képeket. És én szerintem nagyjából egy olyan negyed óra, maximum 20 perc telhetett el, amikor két rendőrautóval megjelentek a Bicskei rendőrkapitányságról a rendőrök. De egészen addig jó hangulatban folyt a beszélgetés, amíg velem szóltak a Bicskei rendőrkapitányságra, hogy mi drónnal reptettünk. Hosszas telefonás és hosszas várakozás után megérkezett a Bicskei kapitányságról még egy kolléga, ami a videónkon is látható, és igazából lefoglalták a drónt és feljelentettek minket. Kellett fújnom alkoholszondát, megkérdezte, hogy van-e biztosításom, felelősségbiztosításom. Tehát számon kérte rajtam azokat az engedélyeket és jogosítványokat, amelyeknek a meglétéről sem tudtam, hogy egyáltalán létezik, vagy egyáltalán szükséges az, hogy az ember magánhasználatra drónt reptessen. El volt téve már a drón, így elvileg mondhatnánk azt, hogy a tetejés fogalma nem valósult meg. Szóval nem egy repülés közben, nem a távirányítóval a kezembe történt az. Nem akkor láttak meg a rendőrök, hanem már el volt téve, a csomagtartóban volt a drón. Ami nagyon fontos, hogy én ezt a drónt rendszeresítetten használom a belvárosban is, vidéken is, Magyarország területén is, külföldön is.
És Magyarországon volt olyan, hogy rendőrség fölszólított arra, hogy hagyjam abba a drónnak a reptetését, de ott is arra hivatkoztak alapvetően, hogy tehát nem volt igazából olyan helyzet, hogy engem igazoltattak volna, hogy rendelkezem az engedélyekkel, miközben mondom, többször találkoztam már rendőrökkel. Tehát egyszer fordult elő olyan, hogy kifejezetten egy rendezvényen, egy tüntetésen a rendőr, aki a biztosító személy volt a rendőrség részéről, ő mondta azt, hogy ő saját hatáskörben úgy döntött, hogy nem engedélyezi a drónnak a reptetését. De ott is az volt végül a megoldás, hogy azt nem engedélyezte, hogy a területen áthaladjon a drón, de azt igen, hogy a terület mellett reptessen. Szóval az, hogy elvették a drónt távirányítóstól, de propellerek nélkül, azért annak semmi értelmét nem láttam, és az nyilván túlzás is volt. Utána próbáltam kérdezni, meg beszéltem sok emberrel, aki drónhasználó, ebből él, hogy filmes produkcióknak meg hírügynökségi anyagokat gyártanak drónnal. Történtek már a múltban is ilyen, hogy megbüntettek embereket ilyen engedély nélküli repülésért, de lefoglalásról nagyon nem tudtak beszámolni. Ez a fajta szabályozatlanság és az, hogy ennek milyen következményei vannak, ez gyakorlatilag az államnak most egy ilyen rendszeralkotó vonása. Tehát, hogy azt látjuk, hogy a szabályok hogy vannak megalkotva, hogy a hatalmon lévők érdekeit szolgálják, és ne a transzparenciát, az átláthatóságot, a köznek a lehetőségét arra, hogy információt szerezzen, és aztán az információ alapján őket megszerzett véleményt nyilváníthasson és nyomást gyakorolhasson. Tehát ezeknek a lehetőségeknek ma nincs birtokában az állampolgár, tehát egyrészt mondom, van egy ilyen, hogy a szabályozási környezet erősen támogatja a hatalmon lévőket, másrésztről pedig ilyen szürke zónák vannak, ahol így nincs tiltás, de igazából engedélyezés sincs, vagy nagyon bonyolult és életszerűtlen az, hogy hogyan lehet mondjuk engedélyt szerezni egy drónnak a reptetéséhez, ha van egyáltalán ilyen teljes katyvasz, és szerintem nyilvánvaló, hogy ez egy rendkívül, tehát ez nyilván, hogy rendkívül erősen szolgálja a hatalomnak az érdekét. Tehát ez egy csodálatos helyzet, amikor az van, hogy nem kell direktben tiltanod valakit, mert akkor az nyilvánvalóan tesz, hogy te ellenérdekelt, hogy abban ugye ezt a tevékenységet folytassa. Viszont hivatkozhatsz arra, hogy hát vagy így szabályozva, vagy úgy van szabályozva, vagy te azt nem tudhatod előre, és akkor így lehet az emberrel így csiki-csukikat csinálni, amit nem válik egyértelművé a közszámára, hogy itt most a hatalom visszaél a hatalmával, hanem az van a közszámára nyilvánvalóvá téve, hogy hát a szabályozás az ilyen-olyan, és akkor nem megfogható az, hogy itt most vagy történt törvénysértés, vagy nem történt törvénysértés, történt szabálysértés, vagy nem történt szabálysértés. Egy civil szervezetnek az is feladata, hogy alakítsa, hogy lobbizzon egy olyan szabályozásért, ami lehetővé teszi a drónoknak a civil felhasználásait. Drone companies and different robotics laboratories around the world have been increasingly working on the safety issues of drones. It's a matter of time when drone becomes a completely safe vehicle. At this point of time, investigative reporting NGOs have to follow a rigorous ethical and safety guidelines in order to ensure the safety and privacy of those that are being filmed